Oké. Én is nekiállok, most ide. Sziasztok, fiúk és lányok! És srácok és rákos. Igen. Ott a Laci, ő neki áll. Kicsit kijöttünk sétálni. Két bolond buszival. Dög! Ott meg a harmadik. Aztán hova teszed ki, mi jó barátom? Ez a két kis buszi. Jött, aztán hova teszed ki? Semmilyen nem létező fiókodra? Ott már ez. Ja. A galériájába kiteszi. Itt fogunk menni? Hát! Most levideózom, ugorjál bele. Jó. De jaj! Megyek veled. Ebben a mai videóban Ez nagyon vicces volt. kijöttünk a határon. Kijött a... Fussunk! Fussunk benne, mert az úgy vicces. Hát de nem tudok én. Nem baj, fussál. Itt a legnagyobb. Nézd! Jaj, itt. Térdigér. Na fussunk benne. Itt gatyáigé. Jaj. Hello! Jaj, ott egy bogár. Ott a napocka. Ha ez... Jump! A fiúk szétjumpoltam magam. Jiha, sikerült. Jaj! Bocsi, nem téged akartam. Jaj! Amúgy van ott a legnagyobb. Hol? Ott a legnagyobb. Akkor abba bele kell ugranod. Most megyünk. Nagyon nagy lyukas. Ej! Amúgy nem tudunk, hogy ez ugye ezen a nyáron jön ki vagy 30 videó, mert ilyen vlogok, meg minden. Valami volt az öcsém, csöcsömó! Na mindegy. Itt a legkisebb szerintem, mert itt nincs is. Szerintem meg menjünk a legnagyobbba. Szerintem is. Hol, Kisebbe leszek. hol a legnagyobb? Belém Ez. Itt a legnagyobb geci. Gatyáig ér nekem geci. Nekem nem, geci. Na, mert ez a tiéd az 3-4-es. Enyém most csak térdig. Bajlánok, hozzánok. Nem póló. Szülje. Beteg. Pali szerintem be van szétszívva. Várjál! Elvagytok. Mi? Megszúrt valami. Rákegyem meg. Egy like is elnök. Várjuk úgy, hogy megvan. Ákos úgy is be fog lájkolni. Ja, belájkom. Így legyen a kamera most már. Pityu, essel! Tudod, Pityu, essel! Be van baszva, hol van essel? Mekkora ez a fasz? Jaj, ott egy pók. Szádba szar. Ellöktem, fiú. Valahol hol a pók? Nem tudom, én csak a hálót láttam. Ás! Közben ez meg 2016-ban érzi magát. El vagyunk. Pocska. Ez a... Na, hol volt a... Nagyon érezzük, Jó, fiú. oké. Én szerintem fussunk. Na, Pityu, fussál, futok utánad. Fussunk! Jaj! Ez nagyon vicces. Nagyon érzitek. Nézzük. Az jó volt! Elesett magától. Földötre! Pietra! Nem tudom milyen ez. Nem, be a fejem. Pali fejes. A hajadon is van. A bro, fúj! A hajadon olyan. Nézzük, milyen a haja. Pali. Ki van kötődve a tépőn. Meg volt a sebem. Egy pillanat. Ezt itt a fű! Azt a picsa, szerintem itt a legnagyobb. Amúgy. Vagy nem tudom. Ezt most levideóztam! Öcsém, ki velem vagy? Szerántalok, beszólsz. Ez biztos. Jaj! Na Laci, ma még kiérsz? Igen, megyek.
Ugye eltegyük ki a kis seggyukat. Szépen. Na mutasd. Ott! Szerintem itt. Nem. Itt. Ott. Nem? Ott. Japánba! Az mekkora, az fejem még fölér. Hangot belemenni fel. De szar vagy. Na! Feljelentik a nézők. Karács. Hát, jaj. Én szerintem itt a legnagyobb eskü. Azt a! Ez már hason, de szar vagy. Ez már hason még ér. Mindjárt! Itt benne! Szar vagy. Mindjárt felség benne. Én is. Benne egy patkány! Ott egy malac! Ebben tényleg nem lehet lépni. Alig lehet sétálni. Lehajdjuk videó. Lekapta. Tiéd? Csak 4 perc lett belőle. Na mindegy. Lesznek amúgy ilyen Majd összevágjuk. autós videók, meg minden. Majd összevágom. Mi? Itt is lesz. Itt is lesz. Felfutunk a Szántóföldre autóval. Ő is fog vezetni, de tőle félek. Ő neki nem engedjük, mert dankóros. Olyan, mint te. Úgyhogy én leszek a legjobb sofőr. Nem szar vagy, egy kutyaszar. Az egyik. Olyan videó is lesz, amiben majd... Ja, várjatok egy perc. Olyan videó is lesz, amiben majd... Így látszik az állat. Így az állatot videózod. Amiben majd... Fordítsd meg a kamerát, te gyökér! A fű! Itt van fű! De hogy elfos? Hát a kamera megfordítom! Kamera megfordítja. Akkor szar a telefonod. Szóval majd lesznek olyan videók is, amiben... Ilyen kis fűes videó! 24 órát benne leszünk egy kínálókába. Így annyian. Így. Kocsiba is fogunk elütni. Ah, te elbe is kéne menni. Ez nagyobbnak tűnik. Akkor nem megyünk. Én be? Hát mert ez nagyobbnak tűnik. Jaj, mi a geci? Megijedtem. Hát ez szar. Nyáron ezt a Hatarat. igen, ezt a határat beugrunk a tóba. Szét fogjuk gyalázni. Lehet veszek GoPro-t amúgy. Ott a gyámbor. Mit teszel? A GoPro-t. Ja? Az vízálló minden is. Lesz GoPro is minden is. Nekem lesz GoPro. Majd veszek neked, jó? Ja. Pusztulat. Majd veszek neked! Majd vegyek. Jaj. Pusztul cigány. Pusztul cigányos. Amúgy én is cigány vagyok. Igen. Semmi gond. Ugorj. Ilyen a romák! Ugorj bele abba. Én majd fogok fenni. Itt egy fű. Én majd fogok fenni a Lacinak. Igen, az a nevem, hogy Laci. Fogok fenni a Lacinak. Igen. Egy GoPro-t. Igen. És közösen veszük meg a kocsit. W! Pusztuljál már. Pusztul cigányos. Pusztuljál már. De! Arra kéne menni, mert tegnap átmentük körülbelül. Most arra fogunk menni. Ja, nem megyünk arra be. Miért? Na, itt hagyhatunk a fiúk, sétálnak arra fele. Itt egy út! Mi a szar? Jaj! Az be se tudja indítani a kocsit. És így fogok csinálni a kocsiba. Így. És így fogok csinálni a kocsiba. Majd így ugratok. Szét fogjuk gyalázni ezt a határat, gyerekek. Határat. Ezt a határat. Az mi ott? Várjál, ott van valami. Ott van valami! Ott van valami. Én előbb ott vagyok. Ja, sok szemét! Ez az. Minden. Mik ezek? Ott egy cipő. Hol? Egy cipő. Ennek hangolata, azt tudod, mire való? Ezt valakinek elküldöm. Erre való a hangolata.
Ezt 20 like-nál kisorsolom. Azt. Ott a cellux. Dük. Mi van ebbe? Kutatós videó. Ott repül a cipő. Nem tudom amúgy miért nem tudták arra kikelni ezeket a geciket. És ide kellett rakni. A csak szemetet. Ott egy papucs. Ha ezen a videón, Hogy neki mennek kocsival. most nektek mondom, aki itt néz engem, itt a kamerában, melyikbe, ebbe, itt. Azoknak mondom, azok pofára esik, ha 20 like meg lesz, akkor a Pityu fölveszi ezt a szandát, ami ott volt. Igen. Igen. És beleugrik a vízbe vele. Igen. Jó. Figyelj, Ha meg lesz a 20 like. csak kamu. Nem állom kamu. Ugye kamu? Akkor majd én. A módon. Ákos, adnám, hogy tudunk táncolna egyet. Adnám, hogyha lesz... Dob le magad. Én azt akartam mondani, szóval... Hát de bro! Mi ez? Ezt kiemelem. Fogd meg. Fogd meg. Jaj, várjál. Döntsd ki. Rúgjuk ki. Rúg ki. Ez nem rongálás, ez csak valami más. Pityu, fogd meg a kamerát. Én is akarok bele. Már ferde. Olyan, mint a Pityu. Egy rugásból. Pusz! Ez nem mozog annyira. De most kidöntötted, de szar. Hát de akkor az útra dönt. Jaj, milyen nehéz. Ott egy izékerék, biciklikerék. Kidöntötte a másik. Mindet. Let it go! De úgy döntötte ki, hogy szétrepett még itt is. Várjál. Nekik az ötlet meg ezt a hatarat szépen úgy kell látni. Ezt a hatarat minden. Ez bro, hát ez sztori. Lehet rajta téli szett is, leszarjuk szépen. Ott van még egy oszlop, 2 is. Azt is ki kell dönteni. Na, azokat nem szabad. Már? Ja, mert nem mersz bemenni oda. Na, fiúk. Menjünk el a kékig! Menjünk el a kékig! És mutassuk meg, hogy mi a gazdáknak. Gazdáknak videókat. Na most oda sétálunk, és ott újraindítom a vlogot. Jó? Nagyon fajn. Úgy az se. Nem, majd én... Lábból! És akkor kifogja a kamerát a szél. Na, oda megyünk, és jön újra a videó. Oda megyünk a kékhez, és utána jön a videó. Találtam egy tükördarabot, és ő meg játsza vissza a videót. És tükördarab. Ott a Laci feje. Ott van. Aki megtalálja, megkaphatja. Megtarthatja. Találtunk itt táblát, amin az van 181. Ezt oda fogok menni. És oda fogok menni. És jönnek utánam azok a bolondok. Megnézzük, hogy milyen tábla ez, vagy hogy... Tudod csinálni ezt, amit szokták ördöpörögni. Jelni nem tudom. Várjál. Már szerintem rég halott. Emelje meg valaki? Hát, ha van benne pók. Mi az a sok pókár? Hangya, pók, valami? Csiga. Jaj! Pusztusz, sanitus. Jaj! Mi van ott? Még mindig. De Jaj, kisebb. de cuki. Most mondja kisebb lett. Na menjünk! Na ezt itt. Ezt nem döntött ki, mert az leszakadt. Melyik? Hát ezt. Azt Kidöntött? kitöntöd. Nézzük. Belerúgsz egyet és kidől. Majdnem. Lehet ilyen, hogy ne rongáljuk. Laci rongál, föl kell jelenteni a csendőséget. Majd vágj ki. Kivágja a rák? Hát én levideózom azt, hogy kivág. De hát Jó, akkor majd levideózom, ha fönn lesz, és hogy az mindjárt megvan. Úgy tűnik, hogy ez már mindjárt kiszakad. Elősen, Laci. Úgy, hogy nyomod a kakit. letiedd már oda a telódot videózok. El akarja venni ő a telefonját. De azt minek vesz? Azt minek? Azt erre felé kell. Pusztusz. Ja, várjál már, hát ez így mozog. De nem arra, hanem így oldalasan mozog. Nézd. Így. Akkor Ez állítsad így meg, mozog. állíts meg. Ó, megállítottam. Ezt vigyük haza.
Várjál, rácsimpaszkodok, hát a sikerül. Hát ez büdös életben nem fog kiszakadni. Vasból van amúgy. Várjál, hadd mutassam. Jó, nézzük. Hú, az igen, Laci, beleállt majdnem a fejedbe, az. Hát te mi? Szerinted mi? Nem az véletlen se. Döntsön már. Várjál, én is megpróbálom. Te kukoricák vagytok. Itt leped már le. Leped. Hallod, bro, itt Itt reped már le. Itt. Itt egyre jobban reped szét, nézzétek. Rúgjad meg. És közben Pityu nézzen. Nézd, rúgd meg erősen. Látom. Akkor azt már csak erre kéne. És hogy nem tudom. Vigyük haza, azt adjuk le vasba. Laci, ott állsz, ahol annak dőlnie kell. Nézzük. Ezt ki kéne már amúgy szedni. Mert ez lent... fel tudok tépni a földről. Igen. Ide gyere, és így emeld ki. Pityu, bolond vagy, hogy ma... De az nem úgy van, mert ott lent van így, csak egy elferdült. Mert valaki kitörte, ki akarta törni. Szóval akkor innen gyere, és így emeld meg. Vagy lehet le van betonozva, úgy mint ez. Pityu! De hát nem tudom, nézzük meg. Akkor ez ennek kéne. Na, ezeket nem tudtuk kiszedni. Menjünk tovább.